A mai előadásról, amit ma este láthat a kedves közönségünk, Szent Anna ház tiszteletére készült ez az előadás. Ez egy nagyon modern, fiatalos előadás, lévő, hogy itt fiatal, szép, egészséges gyermekek laknak. És megpróbáltuk, sokat beszélgettünk Szent Annáról, és ebben az előadásban megpróbáljuk megidézni, hogy számunkra, vagy számukra mit jelent Szent Anna. A nő, aki mindig vigyáz a gyerekekre, a gondoskodás, az állandóan ölelő és szerető nőt. Vannak az előadás, azért mondom, hogy fiatalos, mert nagyon bátor, nagyon, és nagyon művész. És én nagyon büszke vagyok a gyerekekre, mert lelkesen részt vettek a munkában. Mindenütt a földön várnak valami jó után. Minden ember keresi, hol a boldogság. Sok mindent elérhetsz, mégis üres maradhat a szív. Ha nincs benne igazi érték, mert mindenen át segít. Az élet néha bonyolult, nem is mindig értem én. De kell, hogy a szívben ott legyen a hit, szeretet, remény. A három dolog közül legnagyobb a szeretet. Meg mindent elboldozhat el, sok tétket elfedez. Szólhatok? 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 Szólhatok úgy, mint az emberek, vagy akár az angyalok. Ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Egy élet kezedben. Szabad. El van zárva. Gyere van be. De el van zárva. Csá. Hoztam. Hoztam már. Az jó. Feleségem is elment vasárolni a Benibe. Kölyget rám hagyta. Melyik az alsó van, amelyik? Sport.ro. Végre. Hová jutottál? Éjjel gól! Sírja! Gyerünk, Ronaldo! Gyerünk, fiúk, utasd meg, rúgjunk egy gólt! Gyerünk, Ronaldo! Gyerünk, gólt!
Szólhatok úgy, mint az emberek, vagy akár az angyalok. Ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Lehet profétáló tehetségem, csak zengőért vagyok. Ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a profétálásunk is. Ha azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. Vagyok, mi? Na de bébi vagyok. Meg kéne ettől hatódnom. Jó. Tessék. Veszem, még a cipődet sem úsztad le. Egész nap elén mostam. Én főztem, anyádra is takarítottam. Rabszolgának nézel, vagy minek? Ja, és még ezt is neked kell feltakarítani. Amúgy meg, ma hol voltál, és kivel tekerektél ennyi idáig? Kenyeret sem hoztál, mi? Szólhatok úgy, mint az emberek, vagy akár az angyalok. Ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Lehet akaratom, és tudhatom az összes titkokat. Ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a profétálásunk is. Azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a profétálásunk is. Azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. Ha a gyerekek kritizálnak, megtanulják, milyen megbélyegzettnek lenni. Ha a gyerekek ellenségeskedésben élnek, megtanulnak veszekedni. Ha a gyerekek kicsúfolva élnek, megtanulják szégyenlősnek lenni. Ha a gyerekek megszégyenítve élnek, megtanulnak bűnösnek lenni. Anna Marika? Jaj, milyen rég nem láttalak. Ezer éve nem láttuk egymást. Na, na. Hát hogy volt? Hát te nem változtál semmit. Pont olyan jól nézel ki, mint annak idején. Hát ez a te kis baba. Jaj, de aranyos. Mutyuli, mutyuli. Szervusz, Szidi. Kém, foglalj helyet. Anna Marikám, emlékszel arra a kék purcsidra, amelyben elcsábítottad Pétert? És ugye emlékszel arra a fekete
fekete szoknyádra, amelyben karmai közé fontad Csabát? És ugye emlékszel a ragyogó fekete cipődre, amely rajtad volt azon az estén? Nézd, én hoztam neked pont egy olyan blúzot. Pont egy olyan szoknya. És pont egy olyan cipőt. Szeretet nincs benne, mint semmire. Lehet hitem is óriás, vagy hegyeket mozdító. Ha szeretet nincs benne, mint semmire. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a profétálásunk is. Ha azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a profétálásunk is. Ha azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. Thank you.
ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. Visszhangozhat a hangom, csak pengő cimbalom, ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a prófétálás is. Azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes az véget ér. A gyerekek toleráns légkörben élnek, megtanulnak türelmesen lenni. Ha a gyerekek bátorítva élnek, megtanulnak bizalommal lenni. Ha a gyerekek megdicsérve élnek, megtanulják megbecsülve érezni magukat. Ha a gyerekek méltóságban élnek, megtanulják az igazságot. Apa! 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 Mit csinálsz, fiam? Ismét a cimbőfűző. De, szerencsétlen. És még a táskát is elszakítottam. De. Bocsánat, apa, vénetlen volt. Mi lesz a levéd? Kaptam magyarból egy 9-est. Magyarból 9-est? És állattam egy büszke vagy? Mi lesz az ebéd? Egy megleves. Jó van, hát répálkozom. Öltöz át és gyere együtt. Már hogy eszem most kóda ruhádat? Most mondtam annál, hogy eszem most kóda ruhádat. Most nézd meg, hogy csináltál. Ezzel betállt a pohár. Egy hét szoba fogsású, sem tettünk jelszél meg. Szólhatok úgy, mint az emberek, vagy akár az angyalok. A szeretet nincs bennem, mit sem érek. Szétozhatom mindenem, a nélkülözők között. Ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a profétálásunk is. Azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes az véget ér. Ha a gyerekek biztonságban érzik magukat, megtanulnak hinni. Ha a gyerekek hitelesen élnek, megtanulják, mit jelent szeretni. Ha a gyerekek elfogadva és barátságban élnek, megtanulják, megkeresni szeretetet a világban. Hogyan élnek a te gyerekeid? Mindenütt a földön vágynak valami jó után. Minden ember keresi, hol a boldogság. Sok mindent elérhetsz, mégis üres maradhat a szív. Ha nincs benne igazi érték, mindenen át segít. Az élet néha bonyolult, nem is mindig értem én. De kell, hogy a szívben ott legyen a hit, szeretet, remény. E három dolog közül legnagyobb a szeretet. Mert mindent elhordossak ez, sok vétket elfedez. A szeretet nem fogy el sosem, a szeretet átvisz az életen. Mindent elhisz és sem ér, a szeretet mindennél többet ér. A szeretet nem fogy el sosem, a szeretet átvisz az életen. Mindent elhisz és sem ér. A szeretet mindennél többet ér. A szeretet Istenet téged is elér, ha nyitva a szíved és oda még befér. Ha nem vagy terve indulattal, gyűlölettel és haraggal. A szeretet megtalál bárhol is legyél, nyisd ki a szíved és bízz benne, ne félj. Megváltozhat az életed úgy, ahogy nem is képzeled. A szeretet nem fogy.
hogy el sosem, a szeretet átvisz az életen, mindent elhisz és remél, a szeretet mindennél többet ér, többet ér. Mindenem a nélkülöző között, a szeretet nincs benne, mit sem élek. De hittem is, óriás, hogy hegyeket mozdítok, a szeretet nincs benne, mit sem élek. A szeretet jóságos, megbocsájtásával sosem kérkedik, nem is kemény, nem féltékeken, sosem képlékeny, nem tudok próbára tenni a türelmét, nem örült a gonoszságnak örömét, az igazságnak győzedelmességében él meg. Ha a tükörben homályt látunk, a szeretet átlát rajtunk, mindig a jobbik arcunkat is ismeri meg. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a prófétálásunk is. Ha azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. Most megismerésünk még töredékes, és töredékes a prófétálásunk is. Ha azonban elenyészik a tökéletes, ami töredékes, az véget ér. De addig megmarad a hit, a remény, és az a szeretet. Ez a három, de közülük is legnagyobb a szeretet. Addig megmarad a hit, a remény, és az a szeretet. Ez a három, de közülük is legnagyobb a szeretet. Szent és mégis is élet, és egyszer forró mindent elborít, szikrázva ég a csonk a kis ország, s lángot vett majd édes Erdély, s meggyújtsa fent a Tátra ormát, aztán lecsap az Altunáig futva, pusztít mindegy egy új tűzű pokol, de az igazság és az érték, s minden nagyon szív összefor. S minden, ami bűn és szenny és új gyalázat, az benne ég és hamvába roskad, nem volt még így át a tűzvésze, soha-soha a magyaroknak. Most csak kis parázs még, de majd erőre kap, csak éleszélek, még lángra éled, hajtson kormot a csillagokra, mert minélkünk szent, minélkünk élet.